7 jelzés, amit a teste 30 nappal a stroke előtt ad. Képzelje el, hogy a teste 1 hónappal előre próbálja figyelmeztetni egy potenciálisan életveszélyes stroke-ra. Talán hihetetlennek hangzik, de sok stroke túlélő emlékszik a rohamot megelőző napokban vagy hetekben jelentkező finom tünetekre. Figyelmeztetésekre, amelyek, ha felismerik őket, lehetővé tették volna az időben történő kezelést, és megváltoztathatták volna a sorsukat. A stroke világszerte a halálozás és a rokkantság egyik vezető oka, évente több millió embert érint. Évente világszerte mintegy 15 millió ember szenved stroke-ot. 5 millióan nem élik túl, és további 5 millióan maradnak maradandó fogyatékossággal. Csak az Egyesült Államokban átlagosan 40 másodpercenként szenved valaki agyvérzést. Gyakorisága ellenére a stroke hirtelen és váratlanul érheti az embert. Az igazság az, hogy a szervezet gyakran küld korai figyelmeztető jeleket, és ezek felismerése szó szerint megmentheti az ön vagy egy szerette életét. Ez az elbeszélés végigvezeti önt 7 kulcsfontosságú jelzésen, amelyeket a teste akár 30 nappal a stroke előtt adhat. Elmélyedünk a való életből vett történetekben, feltáró statisztikákban és az egyes jelek egyszerű magyarázatában. A hang nem barátságos és könnyen követhető, de az üzenet létfontosságú. Ne hagyja figyelmen kívül ezeket a jeleket. Mielőtt belemerülnénk a jelekbe, fontos megérteni, hogy miért jelentkeznek ezek a korai tünetek. Gyakran mini-stroke vagy átmeneti iszkémiás roham, TIA miatt következnek be. A TIA lényegében az agy vérellátásának rövid ideig tartó elzáródása. Egy figyelmeztető stroke, amely átmenetileg stroke-szerű tüneteket okoz, majd megszűnik. Gondoljon rá úgy, mint a teste riasztórendszerére. Tény, hogy a TIA-t átélő emberek közül 3 emberből körülbelül egy éven belül súlyosabb stroke-ot kap, és a TIA az összes stroke körülbelül 15%-át előzi meg. Ezek aggasztó esélyek, de azt is jelentik, hogy gyakran kapunk egy második esélyt. A lehetőséget, hogy cselekedjünk, mielőtt a teljes szélütés megjelenne. Szóval vágjunk bele. Ez a 7 figyelmeztető jel, amelyek a stroke-ot megelőző hónapban vagy napokban jelentkezhetnek. Figyeljen nagyon! Ha felismeri akár csak egyet is ezek közül a jelek közül, az lehet a kulcsa a tragédia megelőzésének. 1. Hirtelen gyengeség vagy zsibbadás a test egyik oldalán. A test egyik oldalán jelentkező hirtelen gyengeség vagy zsibbadás a lehetséges stroke egyik legegyértelműbb figyelmeztető jele. Ez az egyik oldalon az arc, a kar vagy a láb érzékelésének vagy erejének elvesztését jelentheti. Előfordulhat például, hogy nem tud egy csésze kávét tartani az egyik kezében, vagy azt veszi észre, hogy mosolygás közben az arca egyik oldala lóg vagy zsibbad. Az orvosi szakértők az egyoldali gyengeséget, zsibbadást fontos figyelmeztető jelnek tekintik. Gyakran elsőként említik a stroke figyelmeztető jelei között. Az ok egyszerű. A stroke általában az agy egyik féltekéjét érinti, ami megzavarja a mozgást és az érzékelést a test másik oldalán. Ha tehát a bal oldala hirtelen elgyengül, az az agy jobb oldalán jelentkező problémára utalhat, vagy fordítva. Ez a jel lehet finom vagy rövid ideig tartó, különösen ha mini-stroke, TIA okozza. Előfordulhat, hogy percekkel később már jól érzi magát, így könnyen figyelmen kívül hagyható. Ne tegye. Az arc, a kar vagy a láb hirtelen zsibbadása vagy gyengesége, különösen a test egyik oldalán. Nem véletlenszerű. Ez a teste figyelemért kiállt. Egy felmérés szerint az ilyen figyelmeztető tüneteket észlelő embereknek csak 10%-a ismerte fel, hogy mik is azok, ami azt jelenti, hogy túl sokan figyelmen kívül hagyták őket. Sokan azt hitték, hogy semmi komoly. Görcs, becsípődött ideg, vagy csak rosszul aludtak a karjukon. Egy 60 éves nő esete jó példa erre. Egy éjszaka elzsibbott és elgyengült a jobb karja, de ragaszkodott hozzá, hogy csak egy becsípődött idegről van szó. Ez nem stroke, mondta aggódó lányának. Másnap már nem tudott tollat fogni azzal a kezével. Valóban agyvérzést kapott.
Végül kezelésben és rehabilitációban részesült, de története figyelmeztetésként szolgál. Ha hirtelen megmagyarázhatatlan gyengeséget tapasztal a karjában, lábában vagy arcában, még akkor is, ha az elmúlik, kezelje vészhelyzetként. Azonnal hívjon orvost vagy a 911-et. Sokkal jobb egy téves riasztás, mint elszalasztani a stroke megállításának lehetőségét. 2. Zavarodottság vagy beszédzavar. A másik fontos figyelmeztetőjel, hogy nehezen beszél vagy nehezen érti meg, amit mondanak. Hirtelen azon kaphatja magát, hogy képtelen egy összefüggő mondatot alkotni, szavai elmosódnak, vagy zavarban érzi magát mások szavai miatt. Ez nem a korral halmozódó memóriazavar, hanem a hirtelen fellépő kommunikációs problémák. Például megpróbálod azt mondani, hogy jól vagyok, de zagyva hangzik el, vagy egyszerűen nem találod a szavakat. Vagy valaki feltesz önnek egy egyszerű kérdést, és ön teljesen értetlenül néz rá, mintha egy másik nyelven beszélne. Ezek az epizódok csak néhány másodpercig vagy percig tarthatnak, Tia esetén. Majd minden visszatér a normális kerékvágásba, ami sokakat arra késztet, hogy elutasítsák őket. De a beszéd vagy a beszéd megértésének nehézségei a stroke jól ismert figyelmeztető jelei. Sőt, az orvosok rámutatnak, hogy a beszédzavarok az egyik leggyakoribb tünet, amikor a stroke bekövetkezik. Ha ez rövid ideig jelentkezik, majd utána már jól van, akkor valószínűleg ez egy sürgős figyelmeztetés, nem pedig zöld jelzés. Egy példa a való életből. Egy 41 éves nő a munkahelyén egy beszélgetés közepén hirtelen elkezdte elmosódni a szavait, majd gyorsan magához tért. A nő migrénnek tulajdonította a dolgot. Valójában ez egy figyelmeztető jel volt. A diagnosztikai vizsgálatok kimutatták, hogy a nyakában lévő egyik artéria elszakadt, ami elzárta a véráramlást az agyában. A szélütés szélén állt, és ez a rövid beszédzavar volt a riasztás. A lényeg, ha a beszédet hirtelen elakad, vagy minden látható ok nélkül nagyon zavarosnak érzed magad, vedd komolyan. Ne feltételezd, hogy csak fáradt vagy szédült vagy. Lehet, hogy az agya jelzi, hogy szélütés fenyeget. Beszéljen róla, ha tud, és azonnal kérjen segítséget. Most pedig térjünk át a kommunikációról egy másik kritikus érzékszervre. A látásra. Néha a stroke-ra való figyelmeztetés nem a szavaidat érinti, hanem azt, amit látsz. 3. Látásváltozás vagy látásvesztés. A látás egy másik terület, ahol a stroke figyelmeztető jelei megjelenhetnek. A látás hirtelen megváltozása, például homályos látás, kettős látás vagy a látás részleges elvesztése, gyakran figyelmen kívül hagyják a stroke lehetséges jeleit. Hibáztathatja a kort vagy a szem megerőltetését, de a látás hirtelen megváltozása az egyik vagy mindkét szemében komoly piros zászló. Például hirtelen úgy érezheti, mintha egy sötét függöny borulna az egyik szemére, vagy néhány percig tartó kettős vagy erősen homályos látás epizódja lehet. Ezek a tünetek jöhetnek és mehetnek, így könnyű a fáradtságot hibáztatni. A neurológusok azonban arra figyelmeztetnek, hogy az átmeneti látásvesztés a közelgő stroke jele lehet, és azonnali orvosi ellátást igényel, ahogyan a mellkasi fájdalom is szívrohamra utal. Mi történik itt? A látásért felelős agyterületeket vagy ereket érintő stroke vagy TIA okozhatja ezeket a változásokat. Ha a stroke a nyakszirti lebenyben, az agy hátsó részén lévő látóközpontban, vagy a látóidegeket, vérereket, például a retina artériát érinti, elveszítheti látását az egyik szemére, vagy a látómező egyik oldalára. A látás fokozatos változásaival ellentétben a strokehoz kapcsolódó epizódok általában nagyon hirtelen kezdődnek. Az egyik pillanatban még normális a látása, a következőben pedig mintha valaki lekapcsolta volna. Ez a hirtelen kezdet arra utal, hogy nem csak szemproblémáról, hanem esetleg agyi problémáról van szó. Vegyünk egy szemészek által bejelentett esetet. Egy 70 éves férfinak visszatérő epizódjai voltak, amikor a látás a jobb szemén elsötétült, és körülbelül 5 percre eltűnt. Ez hónapról hónapra történt.
Eleinte nem kért segítséget, azt gondolta, hogy ez egyszerűen a korral összefüggő probléma. Amikor végül elment a szemészorvoshoz, kiderült az igazság. Ezeket az epizódokat a szeme artériájában lévő csökkent véráramlás, mini stroke okozta. Más szóval ezek egy lehetséges agyvérzésre figyelmeztető jelek voltak. Ha valaha is észreveszi, hogy látása homályossá válik, vagy figyelmeztetés nélkül elsötétül az egyik szemében, még ha vissza is tér, ne hagyja figyelmen kívül. Ugyanez vonatkozik a kettős látásra, vagy a perifériás látás hirtelen elvesztésére is. Azonnal vizsgáltassa ki. A szemészeti vizsgálat akár meg is mentheti az agyát, mivel a szemészek néha képesek felismerni az érrendszeri problémák jeleit, amelyek a stroke kockázatára utalnak. Röviden, a látászavarok a szervezet korai riasztójelzései lehetnek. Ezután egy olyan figyelmeztető jelet nézünk meg, amely az egyensúlyt és a stabilitást befolyásolja. Itt nem arról van szó, hogy mit látsz vagy mondasz, hanem arról, hogy hogyan állsz és hogyan mozogsz. 4. Szédülés, egyensúlyvesztés vagy koordinációs zavarok. Ha valaha is úgy érzi, hogy minden forog, vagy hirtelen nem tudja megtartani az egyensúlyát, figyeljen oda. A hirtelen szédülés vagy a koordináció elvesztése a stroke korai jele lehet, különösen, ha az a kisagyat, az egyensúlyközpontot, vagy az agytörzset érinti. Előfordulhat, hogy feláll, és azonnal heves szédülést érez, vagy egyszerűen csak sétál, amikor hirtelen tántorogni kezd. Egyesek leírják, hogy nagyon bizonytalannak érzik magukat, mintha részegek lennének, vagy mozgóhajón ülnének, még anélkül is, hogy alkoholt fogyasztottak volna. Ez nem az az enyhe szédülés, amit akkor érez, ha túl gyorsan áll fel. Gyakran intenzív és hirtelen jelentkezik. A TIA tüneteiről beszámoló emberek elemzése során körülbelül 14%-uk tapasztalt figyelmeztetésként hirtelen fellépő járási nehézséget, szédülést vagy egyensúlyvesztést. Ez jelentős szám, és hangsúlyozza annak fontosságát, hogy odafigyeljen a teste egyensúlyára. Sajnos az emberek a hirtelen fellépő szédülést gyakran valami kisebb dolognak, például belső fül problémának vagy stressznek tulajdonítják, de bízzon a megérzéseiben. Az egyik példa erre Charity esete, egy 44 éves tanárnőé, aki hirtelen elvesztette az egyensúlyát és összeesett, miközben egyszerűen csak egy pohár vízért nyúlt. Annyira szédült, hogy valahányszor megpróbált felállni, újra elesett. Az ő esetében egy agyvérzés zavarta meg az egyensúlyát. Egy riasztó epizód, amely végül a sürgősségi osztályra küldte sürgős kezelésre. A legfontosabb tanulság: a hirtelen fellépő, súlyos szédülés vagy egyensúlyvesztés figyelmeztető jel. Ha hirtelen nem tud egyenes vonalban járni, vagy olyan erős szédülést érez, hogy valamibe kapaszkodnia kell a stabilitás érdekében, kezelje vészhelyzetként. Azonnal üljön le, hogy elkerülje az esést, és hívjon segítséget. Ez lehet átmeneti belsőfül probléma, de lehet egy stroke előjele is. Csak az orvosi vizsgálat tudja eldönteni, hogy melyik. A következő figyelmeztető jel gyakran átfedésben van a szédüléssel. Mozgás vagy járási nehézség. Nézzük meg közelebbről, mivel ettől függetlenül is megjelenhet. 5. Nehézségek a járásban vagy mozgásban, ügyetlenség vagy botladozás. A szélütésre figyelmeztető jelek hirtelen mozgási nehézségként is jelentkezhetnek, még akkor is, ha nem érez klasszikus szédülést. Előfordulhat, hogy a járás váratlanul kihívást jelent. A lábai koordinálatlannak tűnnek, vagy minden látható ok nélkül megbotlik. Úgy tűnhet, hogy a teste egyszerűen nem engedelmeskedik annak, amit az agya mond neki. Ez túlmutat egy egyszerű botláson a járdán. Ez egy olyan állandó ügyetlenség vagy irányíthatatlanság, ami nem jellemző önre. Lehet, hogy a lábad elkezd vonszolni, ami miatt a cipőd lábujjába akadsz, vagy a járásod egyenetlenné válik. Vannak, akik a finommotoros képességekkel küzdenek. Hirtelen nem tudnak gépelni a számítógépen, vagy elejtik a billentyűket és a gombokat, mintha a kezük nem működne rendesen. Ezek a jelek egybeeshetnek az EGG jelben említett gyengeséggel, de még ha nincs is nyilvánvaló zsibbadás, a mozgások koordinálására vagy a normális járásra való képesség hirtelen megváltozása komoly figyelmeztetés.
Például egy nagyon fit nő hirtelen azt tapasztalta, hogy a teste nem tud együttműködni, hogy felálljon. Bármennyire is próbálkozott, a karjai és lábai nem reagáltak megfelelően. Az ő esetében egy agyvérzés rövidre zárta az agya és a teste közötti kapcsolatot, és rövid időre csapdába esett egy olyan testben, amely nem akart engedelmeskedni. A lényeg az, hogy ismerje a normál koordinációs szintjét. Ha hirtelen olyan módon válik ügyetlenné, ami szokatlan az ön számára, ne hagyja figyelmen kívül, különösen, ha ez az egyik oldalát jobban érinti, mint a másikat, vagy ha ez a probléma csak jön és megy. Lehet, hogy a teste egy TIA-t vagy mini-stroke-ot jelez, amely az agymozgatásért felelős részeit érinti. Ha ilyet tapasztal, azonnal forduljon orvoshoz. Ők neurológiai vizsgálatokat végezhetnek, hogy ellenőrizzék a közelgő stroke-ra utaló finom gyengeséget vagy koordinációvesztést. A következő figyelmeztető jel, amely ijesztő lehet, de kevésbé gyakori. Ájulás vagy roham. 6. Ájulás vagy görcsrohamok. Ijesztő belegondolni, hogy az ájulás vagy a roham a stroke korai jele lehet, de előfordulhat. Nem olyan gyakori, mint az általunk tárgyalt többi jel, de dokumentált, különösen bizonyos típusú stroke-oknál. Az ájulás, eszméletvesztés vagy megmagyarázhatatlan roham olyan személynél, akinek a kortörténetében nem szerepel epilepszia, aggodalomra ad okot. Gyakran olyan dolgoknak tulajdonítják, mint a kiszáradás, a hipoglikémia vagy a stressz. És igen, ezek összességében valószínűbb okok. Ha azonban nincs egyértelmű ok, az orvosok neurológiai eredetűnek tartják, beleértve a stroke-ot vagy a TIA-t is. Az agy hátsó részében vagy az agytörzsben bekövetkező stroke hirtelen megzavarhatja a tudatot. Egyes stroke-ok, különösen a vérzéses vagy az agykérget érintő stroke-ok, pedig az agyszövet hirtelen irritációja miatt még az egyéb tünetek megjelenése előtt rohamot válthatnak ki. Az orvosi szakirodalom az ájulást és a rohamokat a kevésbé gyakori, de még mindig kritikus stroke-ra figyelmeztető jelek közé sorolja. Érdekes módon a kutatások azt mutatják, hogy a nőknél nagyobb valószínűséggel jelentkeznek ezek a tünetek stroke során, mint a férfiaknál. Egy stroke-on átesett nőnél előfordulhat rövid roham vagy ájulás, míg egy férfinál jellemzőbb lehet a klasszikus kargyengeség vagy beszéd problémák. Vegyük például azt az 56 éves nőt, akinek nem volt epilepsziája, és egy délután hirtelen rohamot kapott. Néhány pillanatnyi zavarodottság után ismét normálisnak érezte magát. Az első vizsgálat nem talált egyértelmű okot, és azt mondták neki, hogy talán egyszeri eseményről van szó. Sajnos 2 nappal később súlyos agyvérzést kapott. Visszatekintve, ez a roham volt az agya korai vészjelzése. A tanulság. Ha látszólag minden ok nélkül elájul, vagy hirtelen, a semmiből érkező rohamot kap, vegye komolyan. Természetesen a legtöbb ájulás nem stroke, de ha furcsa érzés, vagy más stroke-szerű tüneteket észlel az adott időpontban, kérjen mélyebb kivizsgálást. Lehet, hogy CT vizsgálatot, vagy más vizsgálatokat végeznek, hogy kizárják az esetet. Mostanra már 6 jelet lefettünk. A listánk utolsó jele egy olyan jel, amelyet sokan valóban a stroke-ra asszociálnak, de gyakran alábecsülik, amikor önmagában jelentkezik. A hirtelen, erős fejfájás. 7. Hirtelen fellépő, súlyos fejfájás, nyilvánvaló ok nélkül. Egy sokak által ismert, de gyakran félreértett figyelmeztető jellel fejezzük be. A hirtelen fellépő, súlyos fejfájás, amelynek nincs nyilvánvaló oka. Mindannyian tapasztalunk fejfájást, de ez nagyon különbözik a tenziós fejfájástól. Életed legrosszabb fejfájásáról beszélünk, vagy legalábbis egy nagyon intenzív és a szokásostól eltérő, a semmiből előbukkanó fejfájásról. Az egyik pillanatban még jól lehetsz, a következőben pedig vakító fájdalom kerít hatalmába. Néhány stroke túlélő ezt úgy írja le, mint egy villámcsapást a fejében. Mások, mint a korábban említett Stacy Quinn, tartós fejfájást tapasztaltak, amely napról napra nem hagyott tovább. Fontos megjegyezni, hogy ennek a fejfájásnak gyakran nincs nyilvánvaló kiváltó oka.
Nem azért van, mert kimaradt a kávé vagy arcüreg-gyulladása van. Egyszerűen a semmiből támad, ezért is írják le úgy, hogy nincs nyilvánvaló oka. A stroke szakértők arra figyelmeztetnek, hogy az ilyen fejfájás, különösen, ha nagyon hirtelen jelentkezik, vagy különbözik bármelyik korábbi fejfájásodtól, figyelmeztető jel lehet arra, hogy stroke van folyamatban, vagy készülődik. Miért okozhat fejfájást a stroke? A vérzéses stroke, megrepett aneurizma, gyorsan megnövelheti a koponyában a nyomást, és robbanásszerű fájdalmat okozhat. Néha még a vérrög alapú stroke is okozhat fejfájást, és egy nyaki artéria szakadása, artériás disszekció is okozhat súlyos fejfájást vagy nyaki fájdalmat, ami a közelgő stroke-ra figyelmeztet. Térjünk vissza Stacy történetéhez, hogy lássuk, hogyan lehet egy fejfájás életmentő nyom. A 41 éves Stacy egészséges és aktív volt, de december közepén szörnyű fejfájás jelentkezett nála, amely nem akart elmúlni. Elfoglalt volt a munkája és az ünnepek miatt, ezért megpróbálta átvészelni. Még akkor is, amikor több napon át tartott, és egy ponton a szavai is elakadtak, eleinte elhessegette a dolgot. Végül 12 nap életem legrosszabb fejfájása után elment egy neurológushoz. A vizsgálatok spontán szakadást mutattak ki a balnyaki verőérben, amely az agyába áramló vér 90%-át elzárta. Ez bármelyik pillanatban súlyos agyvérzést okozhatott volna. Lényegében a fejfájás egy hatalmas figyelmeztető jel volt. Az ő esete kiemeli annak fontosságát, hogy ne hagyjuk figyelmen kívül a súlyos fejfájást, amely nagyon különbözik attól, amit általában tapasztalunk. Ez nem jelenti azt, hogy minden erős fejfájás agyvérzés. A migrén például nagyon intenzív is lehet. De az orvosok az alábbi iránymutatást adják. Ha hirtelen olyan erős fejfájás jelentkezik, amelyet korábban nem éreztél, vagy ha a fejfájást más neurológiai tünetek, zavartság, zsibbadás, stb. Kísérik, azonnal fordulj orvoshoz. Egy felmérésben a TIA tüneteiről beszámoló emberek 20%-a említette a hirtelen, megmagyarázhatatlan fejfájást, ami a leggyakoribb figyelmeztető tünet. Sajnos sokan figyelmen kívül hagyták. Ne tegye! Ha kivizsgáltatja magát, kezelhető problémára derülhet fény, és megelőzheti a katasztrófát. Most, hogy a 7 jelet ismertettük, beszéljünk arról, mit tegyünk, ha bármelyiket észrevesszük. Következtetés. Gyorsan cselekedjen és mentsen életeket. Most, hogy megismerte azt a 7 kritikus jelet, amelyet a teste akár 30 nappal a stroke előtt küldhet, ne feledje. A jelek ismerete csak az első lépés. Ami igazán számít, az az, hogy hogyan reagál. A stroke valódi orvosi vészhelyzet, és minden másodperc számít. Ahogy az orvosok mondják, az elvesztegetett idő elveszett agy. Minden egyes perc, amely a stroke kezelése nélkül telik el, az agysejtek elpusztulnak, és a maradandó károsodás kockázata megnő. Mit tegyen tehát, ha ön vagy a környezetében lévő személy a fenti jelek valamelyikét mutatja? Cselekedjen FOST. Ez egy egyszerű rövidítés, amely életet menthet. F. Face. Kérje meg a szemét, hogy mosolyogjon. Az arc egyik oldala lógónak tűnik. A. Fegyverek. Kérjük meg őket, hogy emeljék fel mindkét karjukat. Az egyik kar lefelé sodródik, vagy gyengének érzi. S. Beszéd. Kérd meg őket, hogy ismételjék meg egy egyszerű mondatot. Elmosódott, furcsa vagy nehezen érthető a beszédük. T. Idő. Ha a fenti tünetek bármelyikét észleli, ne várjon. Azonnal hívja a 911-et. Még ha a tünetek néhány perc múlva el is múlnak. Ahogy ez gyakran előfordul, átmeneti iszkémiás roham. TIA esetén. Ne hagyja figyelmen kívül őket. A TIA a szervezet riasztása, egy nagyobb stroke előjele, amely napokon vagy heteken belül bekövetkezhet. Ha gyorsan orvosi segítséget kér, az orvosok gyorsan beavatkozhatnak olyan kezelésekkel, mint a vérrögoldó gyógyszerek vagy a véráramlás helyreállítását célzó eljárások, különösen a kritikus 3 órás időablakon belül. Egy fontos tipp.
Ha hívja a segélyszolgálatot, mondja ki a stroke szót. Ez figyelmezteti a mentősöket és a kórházi csapatot a gyors cselekvésre, a stroke protokollok priorizálására és az agyi képalkotás azonnali elvégzésére. De azon túl, hogy felismered ezeket a jeleket, oszd meg őket. Beszéljen ezekről a tünetekről barátaival, családtagjaival és munkatársaival, mert a stroke nem tesz különbséget. Maradjatok tehát éberek. Bízzanak az ösztöneikben. Ha valamit furcsának érez, különösen, ha az megfelel az általunk leírt jelek bármelyikének, ne habozzon, hanem cselekedjen. És ha hasznosnak találta ezt a videót, kérjük, adjon egy tetsziket, iratkozzon fel, és kapcsolja be az értesítéseket, hogy ne maradjon le a fontos egészségügyi frissítésekről, amelyek egy nap megmenthetik az ön vagy valaki más életét. Azért készítünk ilyen videókat, hogy segítsünk önnek tájékozottnak, erősnek és proaktívnak maradni az egészségével kapcsolatban. Ne feledje, a teste előbb suttog, mint sikít. Tanulj meg hallgatni rá. Cselekedj gyorsan, és maradj biztonságban. Találkozunk a következő videóban.